Besenyei György, Bécs, 1777. március 6-a, 9 órakor reggel. Begyönyörű idő, gyertek az ablakra, vessétek szemetek a mosolygó napra. Milyen szépen ragyog, meleg sugárival, játékra indulván földünk fiaival. Múlik a gyep fagya, gőzölök hidege, patakokra szaladt széjjel olvat jege. A hó alatt lakott föld szürkét mutat még, de majd zöldülésre hozza a meleg ég. Erdeink is széjjel, mindenütt kopaszok, nem bújhatnak köztük még el a vadászok. Fosztott ágaik közt látni messze lehet, hol még a szarvas vad nagy búvást nem tehet. Apró madárkáink még néha reszketnek, de itt, amott azért csevegni elkezdnek. Közeledett a nap hozzánk világával, elevenít mindent meleg sugárával. A fagyos természet feloldja bölcsőit, új élet s mozgásra hozván csemetéit. Meghevült kebele kiáltja tavaszát, mely meleg szelek közt bocsátja válaszát. A világ, mint ágyban, mozdítja részeit, dörzsölvén kezével még álmos szemeit. Emelkedik Fébusz arany seregével, mosolyodik reánk sok fényességével. Kék, fehér, aranyszín játszanak körülte. Tekintetét a víg kedv, s öröm megülte. Lódul a didergő hideg földünk színén, szegletekben lappang, s fut völgyek mélységén. Fiai éjszaknak tájára sietnek, hol örökké tartó havakba rejteznek. Fagyos térdeiket jegen csattogtatják, s fogokat szájukban öszve kocogtatják. Zuzmarás üstökök mindenütt jeget hint, dérlepte homlokok, mégis zivatart int. Színekben szürkések, avarral szőrösök, s hová még fújhatnak párályok csípősök. Leolvat már a hó, s vastag jég hátokról, csak dér hull, ha rázzák, alá szakálokról. Utánok sok nyúzott dögbőrök reddesnek, a gazdák mindenütt tolvajozzák őket, kovácsok utánok hányják pörölyöket, a pásztorok rájuk széjjel kurjágatnak. Tűnnek a deresek, már nem maradhatnak. Fébusz kezd napjával széjjel tündökleni, hegyeken, völgyeken, górokon fényleni. Halmok oldalába dülnek a pásztorok, füstörök szájokban meggyújtott pipályok. Komondor kutyái körültök hevernek, s a megszaladt marhák után csak böfögnek. Sok górok szálain függenek lyuk-gyapjuk, melyeknek fürtjeit széjjel találhatjuk. Talponban szőri a száraz teheneknek, ganélyos még inok a boglyos ökröknek. Kik már mezeinken jármokban görbülvén húzzák ekélyeket, sok barázda dülvén utánok, melyeknek nyomain izzadnak, hogy nyelvek kibetvén erejekből húznak. Sok kanok magokban túrnak útfeleken, nyámmogván a félbefagyos gyökereken. Pusztai vadászok beléjek botlanak gyakorta, s kutyáik reájuk támadnak. Ezek serényeket felfelé borzasztván, csak félre farolnak, fogok csattogtatván. Estve a faluba dünnyögve bejönnek, melynek végén játszópulyák reáütnek. Kibújtak ezek is téli kucikokból, elszórván rongyokat setétes sutyokból. A falu végére összecsuportoznak, disznót, kutyát, lovat űznek, haigálnak.
birkóznak maguk közt, alá s felszögdösnek. Kit vezérnek tésznek, kit megüstökölnek. Így küldi a tavasz postáját közénkbe, jelengetvén magát újult szíveinkbe.